Sziasztok, Fekete Károly vagyok, és jelenleg itt vagyunk a Poncsón, ahol szeretnék megmutatni nektek pár top terméket, ami a személyes kedvencem. Közéjük tartozik az új metódkosár családunk is, ami megújult, innovatívabb lett és környezetbarátabb. Ami azt jelenti, hogy már nem a klasszikus olmot használjuk, hanem acél lapokkal van ellátva, ami helyettesíti magát az olmot. Hosszabbított szárral is rendelkezik, ami megint csak a nagyobb távdobásokra tökéletesen megfelel. Megszokott gyors kapocs, tényleg egy nagyon jó minőségű termékről van szó, ami szerintem a vásárlók kedvence is lesz. Következő termékcsalád, amit meg szeretnék nektek mutatni, az a D&D megújult aprócikkes választékunk, ami teljesen megújult, természetesebb felkínálást kínál a csali számára. A már megszokott választék, a forgókapcsok, gyorskapcsok, ronidig szerelékek, készszerelékek, megújult csomagolás is nagyon minőség. A készszerelékeknél már újítottunk, már nem forgókapocsal, hanem urokkal van megoldva, ami sok módszernél praktikusabb és gyorsabb. A következő termék a halkímélés kategóriájába tartozik. Egy nagyon praktikus matrac, amiben próbáltunk egy kis pluszt belerakni, hogy minél gyorsabban vissza tudjuk helyezni a halat a közegébe, ami azt jelenti, hogy maga a matrac el van látva már egy mérő szallagrésszel, így ahogy rárakjuk a halat, akkor már látjuk, hogy milyen hosszú, vissza kell engedni, vagy nem, vagy mindjárt tudunk adatot róla. A design maga a Banks szériához tartozik, amit már ismertek, Közép-Európa nagy víztározói és tavai találhatóak rajta. Következő újdonságunk, amit meg szeretnénk nektek mutatni, az RPX család új tagja, megújult rodpotról van szó, amit már kikönnyítettünk, azon kívül, ami nagyon jó, hogy a buszbar részt állíthatóvá tettük, úgyhogy tudjuk állítani az orsok távolságát, botok távolságát egymástól, és természetesen már lesz stalk verzióban is, ami a minimalista felszerelést kedvelőknek fog tetszeni mindenképp. Következő termék szintén kibővíti a Banks designba készült termékek családját, egy carry-el táskával, lesz több verzióban, nagyon sok zsebbel, minőségi cipzárakkal, ez is a horgászok kedvence lesz biztos. Nekem személy szerint nagyon tetszik.